Sziasztok! A mai tesztalanya a TCL C805-ös Mini-LED QLED tévéje, amely nagyon hasít a jelenlegi piacon, köszönhetően a mindent verő ár-érték arányának. A tesztemben az 55 szolos modell látható, de elérhető még 50, 65, 75, 85 és 98 szolos változatban is. Nekem a 98 szolos változathoz is volt szerencsém. A C805 támogatja a jelenleg elérhető összes HDR szabványt, így a HDR10-et, a HDR10 Plus-t, a Dolby Vision-t, a HLG-t és a HGIG-t is, gaming terén pedig támogatja az ELLM-et és a VRR különböző formáit is, a maximális képfrissítése pedig 144 Hz. Hangformátumok terén mindent támogat a tévé, így van Dolby Atmos és DTS:X támogatás is. Nem is húzom tovább az időt, lássuk, miért lett kiváló tévé a C805 a saját árkategóriájában. A C805 ultravékony, prémium keret nélküli kialakítást kapott. A keret titánium szürke, szálcsiszolt fémből készült, szépen lekerekített sarkokkal, illesztési és szerelési hibák nélkül. A tévé alján középen fogad minket a gravírozott TCL logó, alatta található egy sziget, mely magába foglalja a mikrofont, annak a bekapcsoló gombját, az infraérzékelőt és az állapot visszajelző ledeket, és itt található a tévé egyetlen gombja is. A jobb alsó sarokban található az Onkyo felirat. A tévé hátulja teljes egészében műanyagból készült, az egyhangúságot négyzetes textúrázottság dobja fel, középen található egy kábelrendező. Falra szereléshez VESA 400x300-as szabványt támogató fali konzolra lesz szükségünk. A tévé vastagsága 316 mm. Jó hír, hogy a tévé talpa középen helyezkedik el, belseje fémmel van megerősítve a stabilitás miatt, de a külső borítása műanyag, amely kinézete szépen passzol a tévéhez. Az állvány is tartalmaz kábelrendezőt, így szépen el tudjuk vezetni a kábeleket. A tévé aljába építve találjuk a 2 darab egyenként 15 wattos Onkyo hangszórót, melyek lefelé sugározzák a hangot. A C805 gond nélkül támogatja a Dolby Atmos és DTS:X hangformátumokat is, a hangminőség egy kicsit az átlag felett van, szerencsére nincs dobozhangja a tévének, a hangban még minimális mélyek is felfedezhetőek, de nyilván nem szól úgy, mint egy dedikált hangrendszer. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el. Csomagküldő szolgáltatással is eljuttathatod a tévédet hozzám kalibrálásra, a projektorokat mindenképpen a felhasználás helyén kell kalibrálni. A csatlakozók szemből nézve a tévé jobb oldalán kaptak helyet. Összesen egy darab USB csatlakozóval van szerelve a tévé, de szerencsére ez 3.0-ás szabvánnyal rendelkezik. Az Ethernet csatlakozó csak 100 Mbit/s sávszélességre képes, itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul támogatja az 5 GHz-es üzemmódot. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, melyek közül 2 darab 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, így 48 Gbit/s sávszélességre képes, míg a maradék 2 darab 18 Gbit/s-ra, így ezek maximum 4K felbontás mellett 60 Hz-es képfrissítésre képesek. Az EARC szerencsére az egyik 18 Gbit/s-os porton kapott helyet, így nem kell beáldoznunk a komolyabb HDMI portokat. Kapunk még egy darab földfelszíni és egy darab műholdas csatlakozót, egy optikai és egy fejhallgató kimenetet, egy CI Plus foglalatot és egy darab audio-videó bemenetet. Bluetooth-ból 5.0-ás verziót kapunk. Immár csak egy darab távirányítót kapunk a tévéhez, ami ötvözi a tavalyi 2 darab távirányító tulajdonságait. A távirányító műanyagból készült, gombjai gumírozottak, párosítás után Bluetooth segítségével kommunikál a tévével. Megtalálható rajta minden fontos gomb, és kapunk dedikált gombokat a különböző streaming szolgáltatókhoz is. Kapunk egy dedikált gombot a hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven korlátozottan működik, bemenetet tudunk vele váltani, a többi funkciója inkább csak a YouTube-on és appokban történő keresésre korlátozódik. Angol nyelven viszont minden funkcionalitása tökéletesen működik. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. HDMI 4.
Hangerő fel. A távirányítót személy szerint egy kicsit nagynak, hosszúnak éreztem, fogáspozíció változtatása nélkül nem lehet elérni minden gombot, háttérvilágítás ezúttal sincs. A TV lelkét a Google TV operációs rendszer képezi, mely Android 12 alapokra épül. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket, itt találjuk az előretelepített alkalmazásokat is. Előretelepített alkalmazások között megtaláljuk a Netflixet, a Disney Plus-t, a YouTube-ot, az HBO Max-et, a Prime Videót, az Apple TV-t és még sok mást. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni az alkalmazásokat, és akár újakat is hozzáadni a listához. A főképernyőn ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Lehetőség van új alkalmazások telepítésére is, a Google rendszernek hála nincs olyan alkalmazás, amit ne találnánk meg. A távirányítón a fogaskerék ikonnal jelzett gombot megnyomva előhozhatjuk a TV mindenre kiterjedő beállításait. Itt a beállítások garmadája fogad minket, beleértve a képet, a hangot, a hálózatot, egy szóval mindent. A távirányító 3 vízszintes vonallal jelzett gombját megnyomva érjük el a gyors beállítás sávot, itt a leggyakrabban használt beállításokhoz férhetünk hozzá, hogy csak párat említsek, itt állíthatjuk a TV fényerejét, kép- és hangmódokat válthatunk, stb. Lehetőségünk van itt is sorba rendezni a beállításokat, és új funkciókat is hozzáadhatunk a menüsávhoz. Van még egy harmadik típusú menüsáv, ami nagyon hasonlít az előzőre, itt a legtöbbet használt alkalmazásokat találjuk, és ez a menüsáv is teljesen testre szabható. Innen indítható el a Multiview alkalmazás, melynek segítségével egyszerre nézhetjük a TV vagy alkalmazás és több mobiltelefon képét, viszont a maximális felbontás 4K 60 Hz-re van korlátozva, esetenként Full HD 60 Hz-re. A TV menürendszere jól átgondolt, könnyen használható és gyors is. Jelenleg a Google TV rendszer az egyik leggyorsabb a piacon. Akadásnak nyoma sincs, egyetlen egyszer sem fagyott le a TV a teszt során. A magyar fordítások nem sikerültek minden esetben jól, de ez nem csak a C805-re jellemző, hanem úgy általában a Google TV-t használó tévékre. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR és HLG formátumokat is tökéletesen kezeli. A működése és a videó tekerése gyors, minden úgy működik, ahogy azt elvárjuk. A TV beépített média lejátszója jó lenne, ha látná a nagyobb adathordozók tartalmát, de sajnos nálam nem tudott mit kezdeni a 128 GB-os pendrive-ommal sem. Ha azon is sok videó volt, egyszerűen nem olvas be róla minden tartalmat, a nagyobb fájlok lejátszása pedig nem működik. Egyébként támogatja HDR10, HDR10+, HLG és Dolby Vision tartalmakat is, és a dinamikus metaadatokat is jól kezeli. A formátum támogatottsága beépített lejátszókhoz mérten nagyon jó, kezelése egyszerű, a tekerés gyors és támogatja a feliratok kezelését is. Érdemes a tévére feltelepíteni a Kodit és a Plexet, ezzel a két programmal a fent említett problémák nagyon nagy része megoldódik, de továbbra is érdemes egy dedikált médialejátszót beszerezni a tévé mellé. Tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 ezred hertzes videók kadenciahelyes megjelenítése, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, mind külső forrásokból, mind pedig a tévé beépített médialejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a képtisztasági beállításosos. Fontos kiemelni, hogy a tévé belső lejátszója, illetve a rátelepített Kodi is kadenciahelyes a 23,976, a 24, 25, 30, 50 és 60 Hz-es videók esetében is. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkocka szám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező, akadozó, darabos mozgás, akkor kapcsolja be a mozgás interpolációs beállításokat, és a vibrálás csökkentést állítsa az ízlése szerint. Viszont ennek a használata mindenképpen képhibákat fog eredményezni. De ugyanakkor fontos kiemelni, hogy nagyon jól működik a mozgás interpoláció, ugyanis viszonylag kevés képhibával lehet találkozni a többi tévéhez képest. A használata egyedi ízlés kérdése, szerintem semmi szükség nincs rá, ugyanis sokkal kevésbé látható az akadozás, vagyis a stutter, mint OLED tévék esetében. Kikapcsolt mozgás
interpoláció mellett a már jól megszokott 300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk, bekapcsolt állapotban ez könnyedén 1080 sorra és akár felé is emelhető. A C805 rendelkezik BFI funkcióval is. A BFI azt az eljárást takarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon. A C805 esetében semmiképpen nem ajánlom a BFI bekapcsolását, ugyanis csak 60 Hz-en működik, ennek okán pedig bekapcsolt BFI mellett nagyon villog a kép, valamint a fényerő is drasztikusan lecsökken, a fényerő több mint 50%-át elveszítjük, arról nem is beszélve, hogy fárasztja a szemet, a mozgásfelbontást pedig csak 600 sor körülire növeli meg. A C805 a MediaTek Pentonic 700-as chipet és az AIPQ 3.0 engine-t használja a képfeldolgozásra. A felskálázás minősége nagyon jó, a Full HD-s anyagokat nagyon szépen felskálázza, nehezen különböztethetőek meg a valódi 4K-s anyagoktól. A 720p-s tartalmak felskálázása is jó, ami viszont már nem mondható el az 576p és az alatti felbontású anyagokról. Persze itt is nézhető képet kapunk így is, de itt még van hova fejlődni. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokkal érzi igazán elemében magát a tévé, az UHD tartalmak borotva élesen jelennek meg a képernyőn, csodálatos részletgazdagságot nyújtva. A tévéadásoknál még manapság is fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, ezen a téren tökéletesen teljesít a C805, jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szépek, élesek maradnak, nem csíkozódnak be, semmi panaszunk nem lehet. Ha nem OLED tévéről van szó, akkor mindig kérdéses a betekintési szög. Ebből a szempontból a C805 sem kiemelkedő, elég hamar elkezdenek fakulni a színek, és veszik a kép kontrasztossága, ha nem szemből nézzük a tévét. Körülbelül 20-35 foknál kezdődik el a kép fakulása. Képernyő tükröződés terén az átlagnál valamivel jobb a helyzet, ugyanis a C805 kapott egy tükröződésmentes, valamennyire mattnak mondható bevonatot, de azért még így is eléggé tükröződik a képernyő, ezért nem árt figyelemmel lennünk a tévé elhelyezésére, már csak abból a szempontból is, hogy a minimális tükröződés is rontja az élményt. Pozitívum, hogy akárhogy esik a fény a képernyőre, mindig mély feketéket kapunk, és nincs kontrasztvesztés sem. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. A panel homogenitás két részből tevődik össze. Az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a panel különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 87 pontot ért el a C805, ami egészen csodálatos eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről vagy tintingről egyáltalán nem láthatóak valós tartalmak esetében. Ahogy ezen a teszt videón is láthatjátok, sem filmek, sem pedig bármilyen más tartalom esetében nem fognak jelentkezni ilyen jellegű problémák. Ezen a téren is tökéletesen teljesít a C805. A C805 szépen jeleníti meg teljes képernyőn az 5-10-15%-os luminancia szintű fehéret is, magyarul a sötét szürkéket, sem bending, sem pedig zajosodás nem tapasztalható. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2024 legújabb szoftverét használtam, valamint egy referencia spektrofotométert, a Klein K10A referencia kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában hibás lesz a mérés. A TCL Mini-LED tévék támogatják a hardveres 1D és 3D LUT kalibrációt, mely a lehető legjobb eredményt garantálja. Gyárilag a legszínhelyesebb képmódot a mozi képmód adja. Gyári beállításokkal 305 nit a fényerő, 10%-os ablakban mérve. A fénysűrűséggel korrigált szürkeskálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 5,2, a maximális 8,5 lett. A színhőmérsékletet tekintve egyből szembetűnik, hogy sok a piros és a kék szín összetevője a képen. A nagy delta E eltéréseket elsősorban a gamma görbe hullámzása adja, a fekete közeli részeknél minimális black crash-t okozva, 40% luminancia szintől pedig már túl világos a kép. A színeket vizsgálva az átlagos delta E eltérés 4,4
9,6, a maximális 10,8 lett. A legfőbb problémát a piros, a kék és magenta színek megjelenítése okozza, túlszaturált kép fényében. A gyári kalibráción bőven van mit javítani. HDR esetében gyárilag szintén a mozi képmód adja a legszínhelyesebb képet. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 3,31, a maximális 5,4 lett. Ez lényegesen jobb eredmény, mint SDR esetében. Az EOTF görbe elég szépen követi a referencia görbét, HDR esetében gyári beállítással sem jelentkezik Black Crash. A P3 szintér szaturációit vizsgálva egész jó a gyári kalibráció minősége, az átlagos delta E eltérés 2,68, a maximális 5,4. A legtöbb szín eltérése a kritikus delta E3 alatt mozog, sőt vannak, amik bőven alatta, ez elég szép eredmény. BT2020 szintér esetében az átlagos delta E eltérés 3,19, a maximális 7,59. 80%-os szaturációs szintig nem olyan rossz a helyzet, a színek többségének eltérése a szabványtól 3 alatt van, a nehézségeket a sárga, a zöld és a cián színek okozzák a tévé számára. Szóval a gyári HDR kalibráció egészen jól sikerült, viszont ezen is van mit javítani. Dolby Vision esetében a fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 3,89, a maximális 6,97 lett. Az EOTF görbe 30%-os luminancia szintig szépen követi a referencia görbét, felette viszont jóval világosabb képet kapunk a szabványtól, aminek sokan akár még örülhetnek is. A gyári színhelyesség nem olyan rossz, de itt is a magentás színezet dominál kicsit. Színek esetében az átlagos delta eltérés 3,62, a maximális 6,38 lett. Jól látható, hogy a színek többségének eltérése a kritikusnak számító delta E3 alatt marad, sőt van, ami az egyes referencia alatt. Nem rossz eredmény. Kalibrálás után SDR esetében a szürke skálát vizsgálva referencia szintű értékeket sikerült elérni. Az átlagos delta E eltérés 0,6, a maximális pedig 1 lett. A gamma görbe hatalmasat javult, és immár sokkal szebben követi a referencia 2.4-es görbét, Black Crash abszolút nincs, így minden sötét közeli részlet tökéletesen jelenik meg a képen. 70 és 90%-os luminancia szint mellett egy kicsit világosabb a kép a szabványnál, de ez elenyésző. A színeket vizsgálva is hatalmas javulást sikerült elérni, az átlagos delta E eltérés 0,6, míg a maximális 1 lett, ami ismételten referencia szintű eredmény. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron nézte meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, valamint a zöld szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta E eltérés ebben az esetben 0,5, a maximális pedig 1,8 lett, ami ebben az árkategóriában elismerésre méltó eredmény, minden az általam inkább kritikusnak vélt 2-es szint alatt mozog. A HDR kalibráción is sikerült bőven javítani. Immár a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében is nagyon szép eredményt kapunk. Az átlagos delta E eltérés 0,51, a maximális 1,41 lett. Csak 55% luminancia szint mellett haladja meg a delta E eltérés a referenciának számító egyes értéket. HDR esetében egészen kiváló eredmény. Az EOTF görbe szinte tű pontosan követi a referencia görbét. Black Crash HDR esetében sem jelentkezik, mindig szép, dinamikus, részletgazdag képet kapunk. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos delta E eltérés 1,11, a maximális pedig 5,18. Ha megfigyeljük a különböző színeket, jól látszik, hogy nagy részük a referencia egyes szint körül mozog, egyedül a 100% szaturációval rendelkező zöld és sárga szín haladja meg a delta E3-as szintet, ami azért van, mert a tévé nem képes lefedni a teljes P3 szinteret. A BT2020 szintér esetében az átlagos delta E eltérés 2,23, a maximális 7,13 lett. HDR esetében is lefuttattam egy speciális, színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos delta E eltérés 1,29, a maximális 3,24 lett. Ez ismét egészen jó eredmény. Mostantól minden tesztemben HDR és Dolby Vision esetében is le fogok futtatni egy analízist, amely valós
világos HDR filmekből tartalmaz különböző színeket nagy fényerővel. Erre azért van szükség, hogy még jobban összehasonlíthatóak legyenek a tévék és a különböző technológiák, mint például az OLED, a QD-OLED vagy a mini LED. Ebben az esetben az átlagos delta E eltérés 1,51, a maximális 3,68 lett. Ez brutálisan jó eredmény, OLED tévék esetében a színek kevés fényereje miatt ettől jóval nagyobb eltérések vannak. Kalibrálás után Dolby Vision esetében is hatalmas a javulás. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta E eltérés 0,48, a maximális 1,25. Immár az EOTF görbe is szinte tökéletesen követi a referencia görbét, így kellően világos és kontrasztos képet kapunk, egyedül 5%-os luminancia szint mellett alacsonyabb a fényerő a kelleténél, körülbelül a fele, de Black Crash még így sem jelentkezik. Színek tekintetében is referencia közeli eredményről beszélhetünk, a fénysűrűséget is figyelembe véve, az átlagos delta E eltérés 0,6, a maximális 1,58 lett. Nagyon szép eredmény. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség esetén 800-855 nit között mozog. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. Teljes képernyő lefedettség esetén a maximális fényerő 536 nit. A C805 az abszolút csúcs fényerejét 25% képernyő lefedettség esetében éri el 965 nit mellett. A fényerő stabilitást vizsgálva jól látszik, hogy brutálisan stabil a C805. A kezdeti 830 nit 1 perc 20 másodperc után csökken le 800 nitre, és 5 perc elteltével is csak 770 nitre csökken le a fényerő, ez szinte észrevehetetlen. Mivel a C805 nem OLED TV, ezért ideiglenes képvisszamaradás nem jelentkezik. A P3 szintér lefedettség XY térben mérve 87,4%, UV térben mérve 93,48% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 63,27%, UV térben 70,41% lett. A C805 tone mapping algoritmusa valamennyire testre szabható a TV menüjében, a dinamikus hangtérképezés menüpont alatt, illetve megadható a TV menüjében a TV maximális fényereje is, ami szintén kihatással van a tone mapping működésére. Gyári beállításokkal a C805 különböző tone mapping algoritmust használ, 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében azért, hogy a lehető legtöbb részletet megjelenítse a nagy dinamika tartományú felvételekből. A különbség a roll-off pont kezdetében és a roll-off görbe hosszában van, minél több nitre van masterelve a videó tartalom, annál hamarabb kezdődik a roll-off és annál inkább elnyújtott. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében prioritás részletes leírás opció mellett a C805 körülbelül 1500 nitig képes megjeleníteni a szürke skála és az elsődleges, valamint másodlagos színek részleteit. A részletek megtartására kihatással van a dinamikus hangtérképezés beállítása, abban az esetben, ha a legvalósághűbb képet szeretnénk kapni, akkor a kikapcsolt állapotot kell választanunk, ugyanis az összes többi mód megemeli a kép átlagos fényerő szintjét, egy szóval túlontúl világos lesz a kép, valamint a fényerő opciót választva sok részlet tűnik el, ég ki a képen. Color banding, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Nem igazán tudjuk csökkenteni ezt a jelenséget, hiába kapcsolgatjuk a hozzá tartozó beállításokat. A tesztábra alapján a C805 képes feldolgozni és tökéletesen megjeleníteni a 10 bites tartalmakat. A 10 bites tartalmak esetében rendkívül szép színátmeneteket kapunk, semmi szükség a color banding csökkentésére, ami amúgy is a finom részletek elvesztésével járna. Nézzétek meg az égbolt színeit, bending abszolút nem tapasztalható. 8 bites tartalmak esetében előfordulhat, de ott is nagyon ritkán. Vizsgáljuk meg a kontrasztarányt és a fekete mélységét. Ezen a téren természetesen hatalmas fölénnyel elveri a mini LED a hagyományos LED, QLED tévéket, de elmarad az OLED tévéktől. Az on-off kontrasztarány lényegében végtelen lett, ami már érdekesebb terület az a különböző ADL szintek mellett mért kontrasztarány. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti, itt láthatjátok a méréshez használt mintákat. Mivel a háttérvilágítás nem pixelenként van vezérelve, hanem zónánként, ezért az egyidejű kontrasztarány függ az ADL szinttől.
Az ANSI kontrasztarány Local Dimming magas állás mellett 8099 az 1-hez lett. 10%-os ADL mellett a kontrasztarány 15592 az 1-hez, 5% és alatta már több százezer. Ha egy háttérvilágítás zónába egyformán esik fekete és fehér tartalom, ez a legrosszabb eset, akkor 8100 az 1 körüli kontraszt aránnyal számolhatunk. Ha kikapcsoljuk a Local Dimminget, akkor a kontrasztarány lecsökken 3800 az 1-re. Az 55 szolos C805 384 darab háttérvilágítási zónával rendelkezik, vízszintesen 24 darab, függőlegesen pedig 16 darab zónát kapunk. A Local Dimming algoritmus kellően gyors, nincs utánhúzás gyors mozgások esetében sem, azonnal megemelkedik a zóna fényereje, amint arra szükség van. A zónák közötti váltáskor kizárólag tesztvideón megfigyelhető, hogy a fényerő egy pillanatra megemelkedik. Blooming nagyon minimálisan látható, valóban erősen kell keresnünk a fényszivárgást, ebből a szempontból remekül teljesít a C805. 21:9-es képarányú filmek esetében az alsó és felső fekete sáv nem teljesen feketén jelenik meg, hanem inkább sötét szürkén. Ha valaki nem kifejezetten erre figyel, akkor nem igazán fogja észrevenni. A fekete közeli részleteket nagyon szépen jeleníti meg a tévé, blokkosodás és zajosodás nem látható. A nagyon sötét tartalmak esetében, amikor nincs semmilyen világos tartalom a képen, akkor is egészen szép, dinamikus képet kapunk, sokkal dinamikusabbat, mint egy nem miniledes tévé esetében, de az OLED szintjét vagy egy drágább miniled szintjét nem éri el a C805. Black Crash, vagyis a sötét részletek elvesztése egyáltalán nem jelentkezik, kiválóan vizsgázik a tévé. Ahogy korábban már említettem, a tévé maximális fényereje 830 nit körül mozog. Ha valaki nem törekedik a színhűségre, akkor akár az 1000 nitet is megközelítheti. 100% képernyő lefedettség esetében is 536 nit körüli fénysűrűségről beszélünk, aminek következtében a nagyon világos jeleneteknél sokkal világosabb képet képes megjeleníteni a C805, mint egy OLED TV. Éppen ezért a HDR és Dolby Vision tartalmak nagyon látványosak. A színek fényereje is kellően nagy, egyszerűen élvezet nézni ezen tartalmakat. Amit muszáj megemlíteni, hogy HDR filmek esetében mindig aktív valamilyen szinten a dinamikus tone mapping, ezért általánosságban véve kicsit világosabb képet kapunk a szabványnál. Legoptimálisabb kikapcsolt dinamikus hangtérképezés mellett használni a tévét. A tévé figyelembe veszi a HDR Master maximális fényerejét, így minden tartalom esetén a lehető legtöbb részletet próbálja megjeleníteni. Ha nagyon világos környezetben használjuk a tévét, akkor megpróbálkozhatunk bekapcsolni a dinamikus hangtérképezést, és válasszuk a nekünk leginkább tetsző opciót, de minél magasabb opciót választunk, annál több részlet fog elveszni. Dolby Vision esetében feltölthetünk egy konfigurációs fájlt a tévére, ami tartalmazza, hogy pontosan mire képes a mi tévénk, így a Dolby Vision Engine a lehető legtöbbet hozza ki a tévénkből. Professzionális kalibrálás után, ami nem összekeverendő a bolti kalibrációval, minden tartalomnál, legyen szó SDR, HDR vagy Dolby Vision tartalmakról, rengeteget javul a színhelyesség. Természetes bőrszíneket, zöld, piros, kék, stb. Színárnyalatokat kapunk. HDR és Dolby Vision filmek esetében a legsötétebb jeleneteknél sem jelentkezik Black Crash, vagyis nem tűnnek el a fekete közeli részletek. Mozimódban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett Local Dimming magas beállítással 154,7 millisekundum az input lag, a válaszidő 23,3 millisekundum, a teljes válasz 178 millisekundum. Game módban 60 Hz-en felbontástól függetlenül Local Dimming magas beállítással 46,9 millisekundum az input lag, a válaszidő 60,5 millisekundum, a teljes válasz pedig 107,4 millisekundum. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül Local Dimming magas beállítással 36,9 millisekundum az input lag, a válaszidő 40,6 millisekundum, a teljes válasz 77,5 millisekundum. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül kikapcsolt Local Dimming mellett 11 millisekundum az input lag, a válaszidő 7,6 millisekundum, a teljes válasz 18,6 millisekundum. Tehát jól látható, hogy az input lag erősen függ a Local Dimming beállításától. A C805 támogatja az ELL-elemet, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között,
attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ha konzolt kötünk a tévére, akkor azon a bemeneten rögtön játékmódba vált a tévé. Ha konzolról szeretnénk egyszerre játszani és filmet is nézni, akkor is automatikusan vált a tévé a game mód és mozi képmód között. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét visszavált játékmódba a tévé. Tökéletesen működik. Természetesen a C805 támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott. VRR esetében sem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget. Amit fontos kiemelni, hogy játékmódban is teljes értékű local dimming funkciót kapunk, és játékmódban is tökéletesen kalibrálható a tévé. Azt azért tegyük hozzá, hogy aktív local dimming mellett megnő az input lag, bár a legtöbbeknek ez fel sem fog tűnni. 120 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást. A C805 rendelkezik Game Bar funkcióval, ami Game Master Pro 2.0 névre hallgat. Itt láthatjuk, hány FPS-sel fut éppen a játék, be van kapcsolva a VRR, a HDR, stb. A Game Master Pro-val kapunk különböző beállításokat is. Bekapcsolhatjuk a célzás segítést, ekkor egy célkereszt rajzolódik ki a képernyő közepére, melynek megválaszthatjuk az alakját, a méretét és a színét is. Különböző képmódok közül is választhatunk, de a legjobb eredeti beállításon hagyni. Kapunk egy árnyékkiemelő funkciót, amellyel a kép sötét részletei világosíthatóak ki, hogy többet lássunk a sötétben, ezzel akár csalhatunk is a játékokban. A legjobb kikapcsolt állapotban hagyni, viszont jól jöhet akkor, ha nagyon világos körülmények között játszunk. A Game Master Pro-ban kapcsolhatjuk be a HGIG funkcionalitást is, amely azért felel, hogy a HDR játékok esetében a konzol már a tévénk maximális fényerejét figyelembe véve tudja kirenderelni a HDR képet, ezáltal optimálisabb képet kapunk. A HGIG tökéletesen működik, amit a műszeres mérések is alátámasztanak. Ahhoz, hogy a konzol tudja, mire képes a tévénk, lépjünk a konzol HDR kalibrációs menüpontjába. PS5 esetében az első és második képernyőn is 15 kattintásra lesz szükségünk, hogy a napocska egybeolvadjon a háttérrel, az utolsó képernyőn a fekete szín beállításnál pedig 2 kattintásra, hogy elkerüljük a fekete közeli részletek elvesztését. Mint hogy a sötét jelenetekkel operáló HDR filmek esetében, úgy a sötét HDR játékoknál sem jelentkezik Black Crash, mindig minden részlet tökéletesen kivehető. Xbox tulajoknak jó hír, hogy a C805 támogatja a Dolby Vision képmódot is. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a C805-öt, a PC képmódot kell kiválasztanunk, ugyanis csak ekkor érhető el a színek teljes kroma átvitele, és innentől kezdve tökéletesen használható a TV monitorként is. A legapróbb betűk is tökéletesen, élesen jelennek meg, bármilyen színű háttér előtt, még 4K felbontás és 120 Hz esetében is. Ha nem PC képmódban használjuk a tévét, akkor az apró szövegek bizonyos esetekben olvashatatlanok lesznek, és 4:2:2 kroma átvitelt kapunk. Fontos kiemelni, hogy PC képmódban nem érhető el a local dimming, így a kontrasztarány jó részéről le kell mondanunk. A C805 támogatja az AMD FreeSync Premium Pro-t és az Nvidia G-Sync-et is, amelyek tökéletesen működnek. Ha ki szeretnénk használni a 144 Hz-es képfrissítést, akkor a számítógépen egyedi felbontást kell létrehoznunk. A PC játékosokat általában érdekelni szokta, hogy PWM-mentese a kijelző, a C805 nem az. Ha bekapcsoljuk a dinamikus gyorsítást, akkor a maximális képfrissítés 240 Hz-re növekedik, de cserébe a felbontás Full HD-ra korlátozódik. A teszt végére gondolom már mindenki arra kíváncsi, hogy végül is milyen lett a C805. Nyilván nem hibátlan a tévé, de ezért az összegért ez nem is várható el. Sőt, annyiért, amennyiért megvehető a C805, egyszerűen nincs egyetlen egy alternatívája, konkurenciája sem, ezen az áron könnyedén minden mást maga mögé utasít. Világos nappaliban is megállja a helyét, köszönhetően a nagy fényerejének.
A képernyő sem tükröződik vészesen. Betekintési szög terén nem erős a tévé, így inkább csak középről nézzük. Én mindenképpen ajánlok hozzá egy külső, dedikált média lejátszót abban az esetben, ha külső adattárolóról is szeretnénk tartalmakat nézni. A streaming appok viszont tökéletesen működnek a tévén. A C805 árkategóriájában körülbelül egyedüliként rendelkezik mini LED háttérvilágítással és kiemelkedő kontraszt aránnyal. A fényereje is jóval nagyobb, mint a konkurenciának, ezért HDR-re és Dolby Vision-re is tökéletesen használható. A játékosok is megkapnak mindent, amire csak szükségük lehet. A C805 egyértelműen árkategória bajnok és kiütéses győzelmet aratott. A legnagyobb ellenfele a C845-ös modell, van, amikor hasonló áron kaphatóak. Sziasztok! Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz fel a csatornára.